Milyen jó játszottál. Mindenki ez a dzsungel. Jaj, háluk. A kurva. Mekkora pók. Látom. És itt a házból is van fotó. Jön anyád. Azt a kurva. Madárkaki. Játszodni kell, nem bújzni. Bújzni kell? Nem, játszodni. Hogy mennyi játék van most a gépemen, később játszunk. Az laptopon is van Minecraft. Csak az a baj, hogy nem tudom feltölteni, mert itt a román nyaralásról nincsen wifi. Jó van, mindjárt meg kicsit a régi barátomhoz is, Pápió. Őket is nézzem meg, hogy mit csinál. Hát a következő részben folytatjuk. Sziasztok! Köszöntés!